Hogyan vagy hogy jobban tetszik, miért lett író? Ezt már elég régen kérdezték, kezdetben kérdezgették, aztán sokáig nem. Én még az a nemzedék vagyok, amelyik a tagjai folyamatosan olvastak. Most én biztos vagyok benne, hogy ha valaki nem olvas, akkor író soha nem lesz. És ha valaki sokat olvas, akkor előbb-utóbb felmerül, szerencsére nem mindegyikben, de legtöbben felmerül egyféle készség, vagy vágyakozás inkább, hogy valamit ő is produkáljon ezen a téren. Tehát én nem tagadom, hogy valószínűleg, amikor először életemben elkezdtem én, akkor az egy ilyen utánérzés volt, egy ilyen vágy, hogy a sok száz, vagy nem tudom hány már akkor könyv után, 11 éves koromban gondoltam, hogy én is tudnék valamit produkálni. Persze nem volt az jó, de akkor még ezt nem láttam, és nem is fékezett ez a tudat, hogy esetleg nem jó. Elkezdtem ilyen iskolás tudatékba írogatni történeteket, mindenféle kiadjat marasságokat. És aztán ez akkor már el sem múlott. 15-16 éves koromban elkezdtem megyei lapnak írogatni, aztán később ugye már teljesen belevesztem ebbe a szakmába. Tehát lehet, hogy ilyenkor mások mindenféle szép és nemes dolgokat mondanak, hogy ők miért kezdtek írni. Ilyesmi nem volt. Én egyszerűen csak úgy éreztem, hogy hát ilyen történeteket, amiket olvasok sorra, ilyeneket talán én is tudnék, és megpróbáltam. Pályafutása során rengeteg könyvet írt. Honnan szedi az ötleteit? Hát ezek csak úgy jönnek, mondhatnám. Egy része bennem merül fel, csak soha nem tudom elkapni a pillanatot, hogy mikor és hogyan kezdődött, illetve nagyon ritkán tudom elkapni. De mondok példát arra is, mikor tudom, hogy honnan jött. Megyek az utcán, és meglátok valamit egy kirakatban, egy tárgyat. És abból beugrik esetleg egy novella, de beugorhat ebből egy regény is. Vagy beugrik úgy, hogy hát ez kis apróság. Ki tudja, mi lesz belőle, aztán elkezdem gyötörni, forgatni a fejemben, aztán kiderül, hogy akár esetleg egy regény is lehet belőle. A másik dolog, hát amit az élet produkál. Mert valóban szerintem nagyon igaz az, hogy az utcán hever a téma, és egyáltalán az élet produkálja, olvasok valamit, látok a tévéhíradóban, valahol a világban ez történt, azt történt, és akkor egészen hihetetlen, hogy mondjam, dolgokkal folyul el az egész, az a kis ártatlan gírecske, amit valahol olvastam, abban itt nálam egyszer csak egy könyv lesz. Elkezdtem forgatni, hogy na, ebből ezt lehetne, akkor azt lehetne, ha nem így lenne, hanem másképpen. És így aztán simán lesz belőle. Azt szoktam mondogatni, hogy ha bezárnának valahol egy börtönbe, és csak papírt kapnék, meg tollat, akkor 10 évig tartana, amíg megírnám azt, ami most a fejemben van. De azon 10 év alatt újakat találni ki megint, tehát gyakorlatilag ez egy olyasmi, ami soha nem áll, remélem legalábbis. Nagyon sok ötletem van, otthon gyűjtöm is őket, tehát írásban is. Van olyan 70-valány téma, amit folyamatosan gyűjtök. Ennek körülbelül feléből lesz könyv. Csak mikor elkezdem, akkor nem tudom, hogy melyik feléből. Tehát van, amit ugye gyűjtök éveken át, aztán végén a dosszé még mindig csak ilyen kicsi, és akkor jövök rá, hogy hát sokat láttam benne, de nem volt benne. Aztán gyűjtök, már ilyen szép a dosszé, csak kinézek egy könyvesboltba, meglátom, hogy valaki megírta ugyanazt. Tehát ő is gyűjtette, csak gyorsabb volt, mint én. Aztán van, hogy már elég szépen nagy lett a téma, vagy éppen most valamiféle érdeklődés kíséri a világban, és akkor gyorsan rácsapunk és megírunk. Tehát nagyon sokféle módszer van. Hogyan dönti el, hogy az adott könyve melyik kiadónál jelenjen meg? Ezt nem mindig döntöm el, hogy őszinte, ezt a lehetőség döntik el, vagy maguk a kiadók. Eleve most úgy néz ki, hogy van egy pár kiadó, amely X meg Y témákkal foglalkozik. Tehát eleve hozzájuk csak olyannal mehetek. És nagyon sokszor az van, hogy szerelmes regény és történelmi monográfia vagy ilyesmi életrajz kell, és szinte semmi más. Most azt mondják, hogy a szerelmes regény az, ami nagyon megy. Hát ilyeneket én ugye női álneveken szoktam írogatni, és van egy női álnév, a Melissa Moretti, ez most itt a reklámhelye, amiből már azt hiszem 59-et adtam éppen most a héten. Tehát ezekre tényleg van igény, és ezek mennek, és nem is, az olvasó nincs is nagyon átverve, mert hiszen valahol ott a copyright az oda van írva, hogy nem erre is fáj. De visszatérve kérdésre, van, hogy a kiadók
mondanak valami jó ötletet. Néha egész jó ötleteik vannak, tényleg a terjesztőktől is hallják, hogy mi kéne a piacon. De azért a négyötöde az az én ötletem, hogy mit írjunk. És egyötöde az körülbelül, ami tőlük jön, mint kívánság, hogy na most valami ilyesmi vagy ez, vagy konkrétan ilyet kéne. Az utolsó előtti kérdésem az, hogy mi volt az utolsó magyar könyv, magyar kortárs szerző, amit olvasott és megérintetett, amit jónak talált? Nem volt ilyen. Az utolsó kérdésem pedig az, hogy mit olvasott utoljára? Még nem fejeztem be, egy Daniel Pipes nevű amerikai szerzőnek egy tanulmányszerű könyve. Összeesküvés elméletekről, és azt hiszem valami olyasmi az alcíme, hogy a paranoia ezer éve vagy hasonló. Ez azért érdekes, mert egyre többször találkozom a környezetemben olyanokkal, akik hisznek ezekben az összeesküvés elméletekben. A legtöbb azért nagyon konkrétan mutat egy-egy politikai irányba, és megnyugtatott a szerző, hogy ezeknek az embereknek a kicsi százaléka tényleg paranoiás. A nagyobbik százaléka meg olyan ember, aki az életben kudarcokat vallott, és valami módon keresi, hogy ez hogyan kenje másokra, egyszerűen fogalmazva. Az, hogy neki nem sikerül semmi, akkor mindig keres valaki csoportokat, embereket, emberfajtákat, és így tovább. Mondván, hogy hát azok miatt nem sikerült neki. Na, ez volt a legutolsó, és még tart olvasmányom. Köszönöm a beszélgetést. Én is köszönöm.